Szóval az adott, hogy mondasz, Edő? Azt. Itt hagyod egy kis érzékenység miatt a jó pénzt, és mész kevesebbért gürizni. Elment az esze. El. Nem maradok olyan csapatban, ahol Géza bácsin kívül mindenki egyből eldöntött, hogy bűnöző vagyok, és le is írt. Sőt, ma is azon tréfálkoznak, hogy nem engednek be egyedül az öltözőbe, mert eltűnik valami. Ez majd elmúlik. Sajnálom, hogy elmész. Gondold meg, tisztán munka, jobb kereset, a cukkolás nem tart örökké. Én megértem. Én sem maradnék olyan helyen, ahol... Na jó, nem mondom el még egyszer. Te magad sem voltál biztos benne, hogy nincs-e a dologban valami? A következő kört én fizetem. Szó sincs róla. Ma mindenki az én vendégem. Leszereltem, kaptam pénzt is. Mi az, Kenéz elvtárs, megszomjazott? Maradjon itt, maga is kap 2 decibort. Nem, mintha megérdemelni. Tényleg kilépek? Ki? Megértem. Csak sajnálom. Hát, kár is. De nem egy könnyű ember. Mindig akadékoskodik. Igyon maga is. Vagy talán szégyenli elfogadni egy bűnöző kínálását? Hát, szívesen adja. Egészség. Egészség. Megmondom őszintén. Én meg voltam győződve róla, hogy maga sáros ebben az ügyben. Ezért most ünnepélyesen megkövettem, mert én nem is hallgattam róla. Hiba volt. Belátom. De nem miattam megy máshová, remélem. Mi az, eltűnt a bolsevik gőg? Nem maga miatt. Pontosabban nem csak maga miatt megyek el. Tudja, Kenéz elvtárs, hogy magát régen a háta mögött Lenéz elvtársnak hívták? Mert annyira fönt volt az orrát. Fejébe szállt a politika. A végén már sem tudtad, Kenéz, hogy nyomdai művezető vagy-e, vagy a párt földi helytartója. Pedig eredetileg jó szakember voltál. De aztán élcsapat lettél, és slussz, véged lett. Ez az egy nem hiányzik, el is tűnt még a nyoma is. Az üzemi pártitkár nagyobb úr volt, mint a vezérigazgató. A munkahelyekről legalább kiköltözött a direkt politika. Elég az, ami helyette jött. Na, hagyjuk. Ígyunk valamennyiünk egészségére.